Welcome to the QFD Group Podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. Akkor újból üdvözöllek titeket, és akkor a harmadik témáról is beszéljünk. Ugye a Faudi QMC-nek a Magyarország, illetve régiós licencpartnere a QFD Group Kft. Így a mi kollégáinkat kezdte el kiképezni a Faudi QMC először a Faudi 6.8-ra. Ezek a képzések decemberben kezdődtek. Most már vannak végzett auditoraink, trénereink, és több auditot el is végeztünk. Mik a tapasztalatok? Igen, már végeztünk néhány Faudi 6.8-as auditot, és nagyon érdekes látni, hogy szembesülnek a cégek itt az elvárásokról, és megdöbbentően pozitív visszajelzéseket kaptunk, hiszen olyan előírások szerepelnek itt, amelyek valóban segítik a cégeket majd a napi munkában. Úgyhogy abszolút. Amit kiemelnék, hogy bekerült az egész 6.8-ba, és eddig nem is említettük, a fenntarthatósági előírások. Tehát gyakorlatilag nincs olyan folyamat-elem, ahol az ESG nem szerepelne. Tehát az ESG, Sustainability. Igen, ez az egész kötetet átíveli, és mindenhol szerepel, és mindenhol megjelenik, és azért egy kihívás ez az auditornak is, hogy akkor ehhez milyen elemeket kell majd kérnünk. Illetve azt gondolom, hogy talán a kisebb cégeknek ez nagyobb kihívás lesz. A nagy cégek azok nagyobb hangsúlyt tudnak fektetni erre, a kis cégeknél ez okozhat problémát. Pont ezt akartam, ez a gondolat jutott eszembe, hogy a Tier 1-esektől általában az OEM-ek erre vonatkozóan évente kértek nyilatkozatokat, tehát ők kénytelenek voltak a témával foglalkozni. A kis cégek meg ugye a Tier 2-től lefelé nem biztos, hogy fókuszba került a fenntarthatósági téma náluk. Hát itt bejött az egész szállítmányozás, itt bejött a logisztika minden szinten, a kisebb, nagyobb, az alvállalkozók, akiket eddig ez nem érintett szerintem. Tehát mindig kell gondolkodnunk az egyszemélyes fuvarozóban is, ugye az extrém eset, jó, nyilván ritka, hogy ilyen fuvarozókkal dolgozzanak, de adott esetben szóba jöhet, hogy több kisebbel egy adott pici településről, ha ott van éppen a gyártócégük. Mik voltak, ugye mind a ketten csináltatok már auditokat, mik voltak a legnagyobb kihívások, hogyha lehet így nevezni, akár auditori szemmel, akár a cégek szempontjából? Talán menjünk folyamatelemenként végig, ugye, és akkor érdemes külön nézni, hogy logisztika és a gyártócég, mert nem ugyanazok egy gyártótelephelyen, meg egy logisztikai telephelyen. Ugye az első nagy témakör a logisztikai stratégia és ugye a projektmenedzsment. Ha mondjuk egy szolgáltatót nézek, ott azt gondolom, hogy ez egy ilyen erősség lehet, hogy tényleg, hát ő neki erről szól a tevékenysége. Nyilvánvalóan a stratégiája is ugye csak a logisztikai tevékenységről szól, tehát neki nagyon könnyű tetten érni a szabványkövetelményeket a napi gyakorlatában, ahogy a stratégiai tervezését végzi. Ugyanúgy neki a projektek is, ugye a logisztikai projektekről szólnak, tehát nem egy projekt részeként jelenik meg. Igen. Még egy gyártócégnél az volt a tapasztalatom több helyen is, hogy ugye ez a logisztikai stratégia, ez a vállalati stratégiai része. Tehát kevésbé fog ez megjelenni önállóan. Tehát itt jön megint, hogy auditorként neked meg kell találni ebben a vállalati stratégiában. Ugye? Sőt, nagyon gyakran ilyen KPI-okkal próbálják ezt lefedni, hogy ez a mi stratégiánk, hogy vannak céljaink, meg mutatószámaink. Illetve gyártó cégeknél, talán a stratégiához visszatérve nehezebben értelmezhető azt, hogy a logisztikai folyamatokat osztályozni kell. Ugye? Igen, ugye ez a projektek kapcsolatban ez ugyanebben a pontban követelmény, igen, hogy a projektek olyan kockázati besorolása, ilyen kritérium szerinti osztályozást készítsenek, de ezt nem tudtuk eddig a gyártócégekre értelmezni, mert neki nem logisztikai projektje van. Tehát az ő projektjének része a logisztikai tevékenység, viszont ő egy gyártásra vállalt projektet önmagának, tehát nehéz ugye a logisztikai kritériumokat. A logisztikai cégeknél meg ez egy új követelmény,
követelmény, mert ők lehet, hogy képesek rá, hogy ezt megalkossák, de eddig ezt soha senki nem kérte, igen, tőlük, tehát hogy nekik is újdonságként jelenik meg. Ugye gyártócégeknél maga a projekt az önmagába kategorizálva van, ugye, mert a kedvenc 3 betűnk az ABC, az ugye itt is megjelenik, és maga az A az ugye jelent egy besorolást, de az nem mindig logisztikai jogból. Lehet ugye abból is, mert hogyha valaki egy just-in-time vagy just-in-sequence, az már eleve ugye egy A projekt besorolás fog kapni, de nem biztos, hogy emiatt lesz ő A. Tehát itt látunk még némi nehézséget például. Meg hogy itt nincs igazán ebbe a logisztikai témában egy olyan kritériumkatalógus, ami alapján besorolja. Tehát a gyártócégeknél, hogy az RGA alapján létezik egy kockázatértékelés, ami alapján ezt megkaphatja, de ilyen nem létezik a logisztikai témában, tehát rá vannak bízva a cégekre, hogy ezt alkossák meg ők. Igen. Nyilván az összehasonlíthatósága is érdekes lesz, hogyha mennek mondjuk az OEM-ek képviselői auditálni a kiválasztáshoz a különböző logisztikai szolgáltatókat, akkor mi alapján hasonlítja össze, hogy ő ára sorolta be az adott alvállalkozóját, még egy másik szolgáltató esetleg ugyanazt az alvállalkozót ugyanarra a tevékenységre B-re sorolta be. Igen, ez érdekes lesz. Bármilyen más kategóriát meghatározhat. Amit én még láttam gyártócégnél, ugye a tervezésre, ha átugrunk ugye maga az L2 fejezetünkre, az maga a logisztikai kockázatelemzés. Igen. Azért ez még ritkán van meg a gyártócégeknél. Nevezhetjük ezt nevén is logisztikai FMA-nak, bár ugye itt is a kötet olyan szépen fogalmaz, azt mondja, hogy logisztikai kockázatelemzés, hiszen a FAODA 6.3 sem azt mondja, hogy FMA, hanem azt mondja, hogy kockázatértékelés, tehát a hétköznapra átfordítva itt logisztikai FMA-król beszélünk, azért ez még kevés cégnél felelhető, gyártócégnél. Igen. Olyan logisztikai szolgáltatónak, aki közvetlenül OEM-mel dolgozik együtt, olyannak erőssége lehet a logisztikai kockázatértékelés, mert ez téma volt a kettőjük üzleti kapcsolatában. Igen. Nem akartam így fogalmazni, de igen. Fogalmazzunk őszintén. Jó, rendben. Ha beszállító szolgáltató menedzsmentre áttérünk így gondolatban, hogy ő az L3-as fejezet, ott az volt a tapasztalat, hogy a logisztikai cégeknél van szerződés, szerződésbe szabályozzák az együttműködés kereteit, míg ha áttérünk a gyártócégekre, a Szilvinek egész más tapasztalata volt ezzel kapcsolatban. Igen, bár mindkét cégnél jártunk egyébként, tehát jártunk együtt logisztikainál is, de például ugye az, hogy egy gyártócéghez elmész, ott az, hogy jóváhagyott minőségképes beszállítók, hát ez eleve megvan, hiszen más követelményekben is szerepel. Viszont itt nagy téma az, hogy jóváhagyott minőségképes szolgáltatók. Igen. Mert itt már nem csak arról beszélünk, hogy milyen beszállítók, hanem az egész szolgáltató. Ebben mindenkit beleértünk, aki ebben nekünk tevékenykedik. Itt azért nagy hiányosságok vannak, és azért azt gondolom, hogy a szerződésekben is. Tehát szolgáltatók kiválasztása, értékelése. Nem auditálják, nem gondolom, mondjuk nem is nem volt módszer arra, hogy auditálják őket, tehát hogy tényleg volt egy hiányosság eddig az iparágban, viszont, vagy egy átmeneti ideig az iparágban, viszont nem nagyon jellemző, hogy ők ezt gondolták volna, hogy szükség lenne. Az IATF az mit mondott a 8.4-ben? Mindenkire vonatkozik. Azt mondja, de a valóságban a gyártócégek ezt igazán hangsúlyosan az alapanyagosokra csinálta meg. Pedig igazából nem mondhatjuk, hogy nem volt előírás, mert a 8.4-es fejezetben mindenkire vonatkozott. Én láttam jó példákat ezzel kapcsolatban. Láttam olyan gyártócéget, aki a szolgáltatókat is kiválasztotta, értékelte, fejlesztette. De ez nem teljes körű, valóban hiányzik még. Úgyhogy... Talán minél lejjebb megyünk az ellátási láncba, egyre kevésbé valósulnak meg ezek a követelmények. Ez mondjuk általános tapasztalat. Igen. Úgyhogy mindjárt kiderül, hogy az L3 is vonatkozik mindenkire. Akár szolgáltató, akár gyártócég, mindegy mit csinál, hát valamilyen beszállító menedzsmentje van. Beszerzési témában szükséglet alapú beszerzésnek kellene megjelennie. Ugye ez érdekes lehet a logisztikai szolgáltatónál, hiszen ha nem közvetlenül egy OEM-nek szolgáltat, hanem valamelyik egy tier 2-es partnernek, nem biztos, hogy látja ilyen szükséglet alapon az igényeket.
Tehát, hogy van mondjuk közöttük olyan informatikai kapcsolat, ami egy OEM Tier 1-es vonatkozásban van, és ugye megjelenik az előrejelzés, ugye ismertebb nevén a forecast adatok, és látja, hogy milyen szükségletet, milyen erőforrás igényt kell terveznie a következő időszakot illetően, de ezt viszont kérné az előírás, a FAUDIA 6.8-as előírás, hogy így tervezze a tevékenységét. Egy ilyen húzó. Igen. Igen, ez talán erősebb a gyártócégeknél jelenleg is, meg talán erősebb a gyártócégeknél, hogy folyamatleírások vannak, abszolút. Egyébként ebbe a részbe tartoznak maga a leltároknak, a leltárkoncepció, az egész csomagolási koncepció is itt szerepel, és ami talán a gyártócégeknél, de ezt talán IATF-ből is tudjuk, ugye, hogy az alternatív csomagolás azért egy gyenge láncszem szokott lenni, és ezzel is találkoztunk az utóbbi időben. Viszont talán a nagy logisztikai szolgáltatóknál meg ez talán jobban működik, hiszen nekik ez a core tevékenység. Meg ami még érdekes, hogy ők ugye a vállalatirányítási rendszerükben ezt mint bejövő mondjuk anyagot kezelik, ugye a csomagoló anyagokat, tehát egészen biztosan könyvelik, és napra készen nyilvántartják, tehát ezért náluk valószínűleg ez nem történhet meg, hogy elfogyott, vagy nem áll rendelkezésre. Jól fogalmazzunk így. Igen. És szerintem menjünk egy nagyon érdekes fejezetre, a szállítmányozásra. És akkor én hadd kezdjem azzal, hogy jártam nemrég egy auditon, egy gyártócégnél jártam, és az éppen nem is 6-8 volt, hanem IATF, de szóba került ott a 6-8, hogy rájuk milyen szintig vonatkozik, és akkor rögtön mondták ott, hogy beszélgettünk, jó, hát előtt, hát náluk ez nem is téma, ugye a szállítmányozás, hiszen itt időjön a kamion, és ők felpakolják. És nagyon hamar kiderült a cégnél, hogy igen ám, de nektek 2 csarnok van. Az egyikbe gyártotok, és a másikba raktároztok. Tehát ti magatok szállítmányoztok, hiszen egy teherautóra felpakoltok, és a másikban lepakoltok. Hol vannak ezek az előírások? Hol vannak ehhez a kockázatelemzések? Mégiscsak van szállítmányozás, ugye? Egyébként gyártócégnél még nagyon nagy téma, hogy ki felelős. Nagyon sokszor mondják azt, hogy hát nekünk nincs felelősségünk, nekünk ide jön a cég, és mi csak oda tesszük. De valójában meg kellene nézni a szerződéseket, meg kellene nézni a törvényt és a jogszabályokat. Ki felelős a berakodásért? Kinek a felelőssége, hogy az az áru sérülésmentes legyen, az az áru hogy van felpakolva, hogy engedjük el a kamiont, hogy van az összekészítve, vagy hogy van egyáltalán ez a kirakodás. Egy nagyon érdekes topik. Rögzítés is egyébként, mert vannak további ilyen balesetvédelmi ilyesmi. Meg hát védi az árut is természetesen, meg hát a felborulás ellen is védi ugye a fuvarozóeszközt. Az a tapasztalat ebben a pontban, hogy a logisztikai szolgáltató ugye tökéletesen tisztában van, ha végez fuvarozást a jogi követelményekkel, sokkal jobban, mint ugye aki gyártócégként esetleg igénybe vesz egy ilyen szolgáltatást, és ezért ő azt gondolom, hogy a szabvány összes pontjának itt ebben a fejezetben jobban meg tud felelni. Mind a rakományrögzítésnek, mind a nemzetközi fuvarozásban használt okmányoknak, speciális engedélyeknek. Ugye ide tartoznak azok itt egyébként beszél a megkülönböztetett jellemzőkről is a szabvány, ami nagyon érdekes volt, és például... Azokról a megkülönböztetett jellemzőkről? Nem teljesen azokat értelmezzük, de igazából igen, mert gondoljunk olyasmire, hogy veszélyes áru, speciális szállítást igényel, vagy akár egy olyan anyag, aminek a hőmérséklet páratartalom követelménye adott tartományban kell, hogy maradjon, és a szállítás során is ezt biztosítani kell a járműben, hogy ebben a tartományban maradhasson, vagy elektrostatikus feltöltődéssel tönkretehetjük az anyagot, akkor ugye ez ellen kell. A törvény vonatkozik a szállítására, a kezelésére. Gyakorlatilag ugyanaz, mint egy FAUDIA kötetben, ott van a megkülönböztetett jellemzőket, hogyan azonosítjuk, hogyan választjuk ki, hogyan... Ez ugyanaz. Csak nagyon érdekes, hogy ugyanígy nevezte, tehát hogy kifejezetten a megkülönböztetett jellemzőt használta, és kicsit az az érzésem, hogy előre vetíti ugye az FMA-nak a fejlesztését is, hiszen ezekre a jellemzőkre egy kockázatanalízis során kifejezetten oda kell figyelni, és hogy ebben segítse az ellátási láncban résztvevő szereplőket, ezt a kifejezést használta. Igen, és ez majd később is kísér még minket, ugye ez a megkülönböztetett jellemző, mert az L6-ban is ott lesz majd. Kísér vagy kísért?
Szerintem mind a kettő. Időnként úgy érezzük, hogy kísért, mert hogy ezeknek azért meg kell felelni. Ja. És akkor ez olyan jött lesz az L6-ban is nekünk. Egyébként egy pillanatot még vissza az előtre, szerintem nagyon pozitív tapasztalatunk volt a szállítmányozó cégeknél, ahol jártunk, ennek a törvényi jogszabályi megfelelőségnek, és hogy mennyire összegyűjtve rendelkeznek ezekkel. Sőt, oktatják a járművezetőjeiket folyamatosan a jogszabályi megfelelőségekre. Hát ott azért nem babra megy a játék, a pakolásnál se, a fuvarozásnál se, kinn a közúton se. Tehát ott azért oda kell figyelni. Igen. Motiválják is őket, ha büntetést kapnak, a saját zsebből kell fizetni, tehát hogy így kénytelenek figyelni az oktatáson. Igen.